Na sziasztok, sok szeretettel köszöntök mindenkit. Egy kb. 8 órás, szinte pontosan 8 órás vonatúton vagyok most túl, és a helyszínünk itt most Klagenfurt városa. És aki ismer, az tudja, hogy szeretek az Alpokba visszajárni, és ismét egy Alpok kerékpár túrára adom a fejem. A főszereplők a szokásosak, ismét a magas hegyeket igyekszem majd célba venni, amennyire csak lehet. A másik főszereplő a kerékpár, ismét a tavalyi járgánnyal érkeztem, és a harmadik pedig ennek a kerékpárnak a lovasa, aki ismét én leszek. Klagenfurtról azt kell tudni, hogy ez egy 100 000 lakosság számú város, és 2008-ban egyébként, ez nem annyira ismert tény, átnevezték Klagenfurtán Wörthersee-re, tehát a Wörthi tó melletti Klagenfurtra, hogy a turizmust egy kicsit fellendítsék, és hogy a város neve összekapcsolódjon jobban a tóval, a turizmussal. És itt egy kicsi időt el fogok tölteni, majd Villachba átvonatozom este, és az lesz majd a szálláshelyem. Szóval ugorjunk neki a 2025-ös túrának, a 2025-ös filmnek, és voltak szervezési nehézségek, néhány héttel a túra előtt tudtam meg, hogy Olaszországban sok mellékvonalat bezártak, a hegyek gyomrába vezető mellékvonalakat, amiket én eddig eléggé kihasználtam, és emiatt a fővonalon kell majd boldogulnom, de így is sikerült összeraknom egy nem unalmas tervet. Szóval tartsatok velem, izgalmas lesz, érdekes lesz, vágjuk neki ismét. Klagenfurtról él egy olyan legenda, hogy itt ezen a területen egy mocsár volt régen, és a mocsárban élt egy nagy sárkány, és ezt a helyiek csak úgy tudták elkapni, hogy egy toronyhoz egy kampóval egy ökröt erősítettek, és így már meg tudták ölni ezt a sárkányt, és ez a szobor, ez ennek a legendának állít emléket.
A Villaki éjszakázás után én már Spittából köszöntök mindenkit sok szeretettel. Ide elvonatoztam. Itt vagyok a vasútállomáson. Kerékpár itt parkol. És a mai cél nem más, mint a Nockheimstrasse. Ennek két magas pontja van. Az egyik 2024, a másik pedig 2042 méter magasan. Előbb itt már volt szerencsém 2021-ben meglátogatni, akik követik a filmjeimet, azok valószínűleg emlékeznek ezekre a pillanatokra is. Egy nagyon szép fekvésű útról beszélünk, ami egyébként 1981-ben épült, akkor lett kész teljesen, és akkor síközpontokat és szállodákat és egyebeket próbáltak a helyére, illetve az útvonal közelébe telepíteni. Ezt elvetették, szóval egy csendes, pihentető útszakaszról beszélünk, és egy nemzeti park épült köré, és ezen fogunk most biciklizni, ez egy díjköteles út egyébként, de nem nekem, hál' Istennek, szóval tudunk együtt kerékpározni egy jót, és ez az első 2000-es csúcson természetesen a túra során. Menjünk! Egy gyors bejelentkezés erejéig megállok itt. A helyszínünk egy Leoben nevű kis falu itt a völgyben, és itt fölmegyek majd Leoben-Graben felé, ahogy a tábla is mutatja. Itt csörgedez egy kis patak, és az út egyébként 3 részből áll ma. Az első volt eddig ez a főút, vagy mondjuk úgy, hogy főút, és most elindulok ezen a kis mellékúton fölfelé. Azért mondom, hogy ez nem a főút igazából, mert az ott megy fönt, azon a szép viadukton, gyönyörű viaduktok vannak egyébként, és itt most elindulok fölfelé, és egy része egyébként földút lesz majd innentől a felfelé vezető szakasznak, de becsatlakozom majd utána a híres Nockheimstrasse-ba, és onnantól már szerpentines, aszfaltos úton kapaszkodom fel 2042 méter magasra.
Kérem szépen egy gyors pihenő 1685 méter magasan egy Karl Bad nevű helyen. És ez az utolsó rántott hús, amit édesanyám készített egy szendvics ölelésében, és egy csúszda aljában fogyasztom ezt el. Hát remélem, hogy nem fog senki meglepni hirtelen egy lecsúszással a gondoskodó falatokat ezúton is. Köszönöm szépen! Itt van Mormota úr. Azt mondja, hogy 2042 méter magasan vagyunk. A csúcsételben a felirat is ezt mutatja. És két forrás nem tévedhet, és így van. Az Eisenthal hőhe 2042 méter magas csúcsán vagyunk, az útnak ezen a magas pontján. Mint említettem, lentebb kettő van ezekből a magas pontokból, az egyiket 4 évvel ezelőtt, a másikat pedig most kimásztam. Egy pici panorámát nézzünk. Abból az irányból érkeztem, ott pont jön egy autó. Lehet látni, hogy szépen gurul végig a hegygerincen. És ez lesz majd a lehaladásom iránya ott a ház mögött. De erről majd úgyis be fogok videóban számolni. Köszönöm szépen, hogy feljöttetek velem erre a gyönyörű helyre, és száguljunk lefelé a kerékpárral. Gyerünk! Saddest place you ever seen. You get to hell if you know what I mean. The interstate runs like a stream, drenched in a coat of dust and steam. The wall of faces sad and cold, step to a place where the sun will shine. The only way to save the soul is to get out of town, get out, get out of this town. Hitch a ride, kiss the mama goodbye, and get out. Brighter days are so long gone, the shadows creeping on everyone. Clouds of grey, they hide the sun, dark as the barrel of a gun. So take a chance and hitch a ride. You see nobody is by your side. Take a chance, don't let it slide, and get the heart inside. Get out, get out of this town. Hitch a ride, kiss your mama goodbye, and get out. Devi di sì, devi di sì. És a helyszínű már Hermagor, ahogy ott a feliraton is látható. Ezzel a vonattal érkeztem. És a mai cél a Passo di Prammolo 1530 méter magasan. Valahol ott fogok átkelni a hegyek között. Ott talán látszik is az egyik csúcs, ami a díszletét fogja jelenteni a mai túrámnak. Ott 3 ilyen csúcs is van egyébként a közelben, mindegyik 2200-2300 méteres tengerszint feletti magasságig nyúlik föl, és közöttük fogok ma áthaladni. Akik a filmjeimet követik, azok tudják, hogy 5 évvel ezelőtt már átkeltem ezen a hágón, de most egy teljesen másik történet lesz, mert nem Olaszország felől mászom, hanem Ausztria felől ezúttal. Szóval egy ismerős terepet hódítok majd meg egy kicsit más köntösben, így tartsatok velem, egy kiváló túranapnak nézzünk ismét elébe. Gyerünk! That road that I wanted.
Bence by Bike. BBB. Is it too late? And is it too late? And are you too far to turn around and let me be? És akkor a mai cél is teljesítve. 1530 méter magasan itt vagyunk. Ez itt a Laghetto di Pramollo nevű hely, azaz Pramollói tavacska. Itt van a kerékpár, és itt pedig a tó körül vezető kis ösvény. És ez egy határhágó egyébként, tehát egy határhágónál vagyunk. Ott éppen van valami kis porörvény. És ott van a határbódé, amögött Ausztria van, attól erre pedig Olaszország, tehát itt most Olaszországban vagyunk, és ez a tó is Olaszországhoz tartozik. Abban az irányban fogok legurulni majd, és pont ebben lesz a cél. Néhány szakaszon eléggé kemény volt a mászás, tehát ezeket a 10-11%-okat kitette bizony az emelkedő itt-ott, de szerencsére sikerült nagy-nagy izzadás és verejték árán leküzdeni ezt. A gurulás már nyilván erőnléti értelemben könnyebb lesz, tartsatok velem! No, I
itt vagyunk a Mesztei vasútállomáson. Ez a település körülbelül fele akkora, mint Velence, és Velencének az ellenpontja a szárazföldön egyébként. És Velencébe is fogok elbiciklizni, tehát ez a mai terv. Általában szoktam szintadatokat jelenteni. Most nem 1500 meg 2000 méter magasan leszünk, hanem összesen kb. 2 méterrel a tengerszint fölött. De nem lesz ez sem unalmas. Tartsatok velem, érdemes lesz. Esta mina me domina, es más fuerte y poderosa que cualquier medicina. Vamos baby, adivina, que tu ritmo se apodera, me alucina y me fulmina. Como un lover que es doctrina, cuando veo cómo mueves ese cuerpo en la piscina. Es tu sangre, mina fina, tan divina que bailando esta noche no termina. Baila baby, mueve los pies, que la tierra tiemble ya. Que el sudor deslice la piel, que nos haga sentir más. Esta mina me domina, es más fuerte y poderosa que cualquier medicina. Vamos baby, adivina, que tu ritmo se apodera, me alucina y me fulmina. Como un lover que es doctrina, cuando veo cómo mueves ese cuerpo en la piscina. Es tu sangre, mina fina, tan divina que bailando esta noche no termina. Esta mina me domina, es más fuerte y poderosa que cualquier medicina. Vamos baby, adivina, que tu ritmo se apodera, me alucina y me fulmina. Como un lover que es doctrina, cuando veo cómo mueves ese cuerpo en la piscina. Es tu sangre, mina fina, tan divina que bailando esta noche no termina. Esta mina me domina, esta mina me domina. És egy körülbelül 20 perces vonatút után már meg is érkeztem Sacsiléba. Kerékpár természetesen itt parkol, mögötte a táskám.
És akik a filmjeimet nézik, azok tudják, hogy már jártam itt 2 évvel ezelőtt, az egyik túranapom itt ért véget, és most innen indulok neki egy olyan napnak, egy olyan útnak, inkább így fogalmaznék, ami nem igazán nevezetes semmiről. 1548 méter magasra kapaszkodik el, viszont egy gyönyörű panoráma tárul az ember szeme elé, amikor felteker, tehát az egész Pósíkságot be lehet látni gyakorlatilag, vagy legalábbis azt a részét, ameddig onnan el lehet látni. Egy macska átsétált az úton, azt néztem nagy szemekkel. Szóval ez lesz a mai célunk, hogy ezt a panorámát megnézzük, és a végén Piancavallóig biciklizek majd el. Hát 1548 méter magasra megyek majd fel, és Piancavalló kb. 1300-on van, onnan majd letekerek, és bevégzem a napot. Szép lesz nagyon a panoráma, szerintem érdemes lesz velem tartani, ugorjunk is neki. És akkor egy gyors közbenső bejelentkezés. Itt van az út, amin feljöttem. Ennek egyébként SP61 a neve, tehát Strada Provinciale 61-es. És itt van egy közbenső étterem, és ez mondjuk úgy, hogy a pihenés apropója. Itt egyébként tudtam 2 euróért egy liter vizet venni. Hát az nagy kincs itt, ugyanis itt forrásokban nem annyira bővelkedik az Alpok, ez az Alpok alja, ami már azért a szárazabb résznek tekinthető. És ott lent talán a panorámából is valamit meg tudok innen mutatni. Ott lent bizony. És ez az, ami a jobb kezemnél szépen szegélyezni fogja innentől az egész utamat. Gyönyörű panorámában lesz majd részünk, higgyétek el. És ezen az úton haladok majd tovább. Itt van a baltás falka vezér, de úgy tűnik, hogy nem kíméli az életemet. Köszönöm! Szomorú hírt látok, és remélem, és egyúttal nem remélem, hogy jól látom, 6 kilométer múlva le lesz zárva sajnos az az út, amit szeretnék bejárni, ami erre megy tovább. Hát egyelőre teljesen nyitottnak látom, szóval én azt gondolom, hogy menjünk neki, és majd meglátjuk, hogy mi vár ránk.
Scusa, vorrei chiedere un'informazione. La strada è passabile fino a Piancavallo o no? Con questa sì, Tranquillo. Ok. con questa sì, devi... Perché ho letto Sì, sul è cartello che no? No. chiusa, no, però Ma con bici va bicicletta bene. puoi andare. Ok, ok. Grazie mille. Ciao. És akkor a helyszín Piancavallo, ahogy még a nap elején ígértem. Kicsit nézzünk körbe, hogy mi a helyzet. Itt vannak ezek a hatalmas hegyek, mi most 1300 méter magasan vagyunk, hát lehet találgatni, ha minden igaz, de ezek több mint 2000 méter magas csúcsok. És ebben az irányban én még egy picit felmegyek, és onnan fogok majd legurulni, Avianóba egyébként. Szóval a sportfeladatot a mai napra teljesítettük, Avianóba legurulok, és utána Pordenone lesz majd a cél. További kellemes robogást velem. Üdvözlök mindenkit! Már majdnem jó reggelt kívántam, viszont nem teszem, mert már 1:30 van délután. A kerékpár itt parkol, és a helyszínünk nem más, mint Cittadella. Itt van a vasútállomás, itt szálltam le. 4 eléggé megerőltető napon vagyok túl, tehát volt 2 magashegyi mászás, 1 Velence és még egy magashegyi mászás. Tehát 4 eléggé erőteljes programon vagyok túl, szóval ma mondjuk úgy, hogy egy pihenő napot beiktatok, és 2,5 órát vonatoztam most. Cittadellát fogom megnézni, tehát ez a mai célunk, és a nap végén pedig Pádovába elvonatozom majd, ez körülbelül egy fél óra vonatút. Cittadella egy olasz kisváros egyébként, egy pár ezren lakhatják, és amiről híres ez a helyszín, az nem más, mint a belvárost körülvevő kör alakú fal, várfal, amit körbe lehet fent sétálni, és én ezt az Erasmus alatt már megtettem 2017-ben vagy 8-ban, tehát azon a télen, most én sem tudom pontosan, de nézzük meg új köntösben, hogy nyáron milyen ez, és akkor tartsatok velem egy érdekes panoráma körútra.
partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E quando il fiore del partigiano è morto per la libertà, è stata flor del guerrigliero. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. È stata la flor del guerrigliero, muerto por la libertà, muerto por la libertà. És akkor a helyszínünk immár Grumello del Monte, és innen köszöntök mindenkit sok szeretettel erről a pici főtérről. És a mai túranap az Iseui tóról fog szólni, de előbb egy-két szót arról, hogy Padovában eltöltöttem 2 napot, és nem nagyon forgattam. Én megmondom őszintén, hogy ezt a 2 napot egy kis felfrissülésnek szántam. 4 eléggé erőteljes túranapon voltam túl, ahogy a filmben is azt láthattátok, és az Erasmusos emlékek után egy kicsit újra egyesültem a várossal. Nem is nagyon forgattam emiatt, viszont néhány fotót készítettem, ezeket szerintem megpróbálom itt ezen a ponton a filmbe berakni, tehát meglátogattam a számomra kedves helyszíneket Padovában, a Prato della Valle-t, akkor a Flybart, a belvárost, megnéztem új képzőművészeti alkotásokat, amiket a falra elhelyeztek a festőművészek és az alkalmi művészek, ugye Alessio B. és Kenny Random szokott alkotni a városban, valamint a matricámat ismét felfrissítettem a Padova táblánál, ahogy szoktam, amikor itt járok ezen a vidéken. Na ma viszont az Iseui tó következik, többszörösen újra kellett pingálni a napnak a programját, megtudtam ugyanis tegnap, hogy a vonat biciklit nem szállít addig a településig, azzal a vonattal, amivel én szerettem volna, tehát most egy kicsit ezt átvariáltam, Grumello del Monteig jöttem, ahogy említettem, és ez egy másik település, ami kb. 10 kilométerre van az Iseui tótól, tehát odáig még el is kell tekernem, és utána fogom a tavat körbebiciklizni. Egy gyönyörű olasz tóról beszélünk, aminek kb. 60 kilométer a kerülete, és fel fogok majd tekerni fölötte egy kis Santuárioig, egy kis kegyhelyig, szóval érdemes lesz velem tartani, egy szép olasz tó körül kalauzolok körbe benneteket, gyertek velem! És ez itt már Szárnyikó, az Iseui tópartján az első település, amit elérek. Innentől kezdődik a valóságos tókerülés számomra. Ugorjunk neki! Once in a while and I'll be so fine. In the hall, children playing ball. You couldn't hear the girls, even if they were there. Sometimes I like to walk by the harbor, pretending I'm back here and spending my weekend at home. 'Cause I'm a shell, no other way in hell. My nose in the breeze, and don't we agree that this is the best thing?
much more I can tell. I thrive in the salty breeze and see as far as the eye could reach. I'm a shell, and I don't need no get well. I gaze at the island once in a while and I'll be so fine. In the hall, children playing ball. You couldn't hear the girls, even if they were there. Sometimes I like to walk by the harbor, pretending I'm back here and spending my weekend at home. 'Cause I'm a shell, no other way in hell. My nose in the breeze, and don't we agree that this is the best thing? Yeah, I'm a shell, and I'm not street gravel. Clemens and Michaels, just some of my vitals. I am coming home. It's still with the white cliffs and the hedgerows, seagulls and tides spraying light. A couple of miles to see the world ending. I'm coming home in a little while. A helyszínünk ismét Szárnikó, a kerékpár itt van, és akkor ezzel a Izeúj tavat hivatalosan is körbetekertem, és innen még kb. 10 kilométer, és vonatra pattanok, és bevégzem a napot. A helyszínünk immár Bressa, köszöntök mindenkit. Egy ember fut fölfele arra a kis fentebbi részre, nem tudom pontosan mit csinál, valószínűleg így edz, na mindegy, szóval itt vagyunk Bressában, ez kb. Egy 200 000-es város, itt aludtam az elmúlt 2 napon, és az Izeúj tavat tekertem körbe, pusztító volt a sportteljesítménnyel, és azzal, hogy föltekertem a nap délutáni részében, tehát délután 2 órától egy hegyre, tehát eléggé erőteljes napon vagyok túl, tehát ma egy pihenőnap lesz, és Bressa belvárosát nézzük meg, utána pedig Bolzánóba vonatozom majd el. Tartsatok velem, szerintem érdemes lesz.
Bressanone-ben vagyunk, vagy német nevén Brixenben. Nem azért mondom el két nyelven, mert annyira nagyvilági lennék, hanem azért, mert Dél-Tirolban vagyunk, és itt kétnyelvű a közösség, vagyis itt már inkább német. Itt vagyunk most a vasútállomásnál. És a mai tervünk nem más, mint a Würzhago, vagy Passo delle Erbe, olaszul. Arrafele fogok majd valahol felmenni, és számomra mindig van egy rangja, hogy 2000 méter fölötti vagy alatti egy terület, ahova éppen megyek, és amit éppen kerékpárral megközelítek. Hát most megmondom őszintén, hogy ezt nem tudom pontosan megmondani, mert 1987 métert is olvasok, 91-et is, 2003-at, 2005-öt, 2006-ot, szóval teljes a választék, de mindegy, körülbelül 2 kilométer magasra megyünk majd fel. Természetesen a közlekedési eszköz szokás szerint a kerékpár lesz, és egy Dolomitok hágóról beszélünk egyébként. Viszonylag keskeny, főleg a fentebb régióban keskeny, de nagyon jól kiépített útról van szó, tehát egy kellemes túron abban bízhatunk. Tartsatok velem! És akkor a Passo delle Erbe nyitva van. A hírt szívélyesen fogadtuk. Egy elosztóponthoz érkeztünk. Innen csinálom a mászást. Erre megy tovább egyébként a Plószer nevű hegy felé az út, az kb. 2400 méter magas információim szerint, illetve emlékeim szerint, és ebben az irányban fogok tovább menni. Erre van a Passo delle Erbe, és nem tudom mennyire adja vissza a kamera ott, ahonnan jönnek a motorosok, az bizony egy lejtő. Két ilyen kis lejtője is lesz a mai napnak. Én megmondom őszintén, hogy ezekért egy mászás közben én annyira nem vagyok odáig, mert ezt újra teljesítenem kell már szintben természetesen, de az élmények ilyenek, néha egy kicsit többet kell értük küzdeni, néha kevesebbet, most egy kicsit jobban oda kell tenni magunkat, de hát ott, ahol ilyen panoráma van, ott azt gondolom, hogy minden izzadságcsepp megéri. Mit gondoltok, létezik-e ideálisabb forrás vízvételezéshez, mint egy kb. 1850 méter magasan fekvő patak, illetve vízesés a Dolomitokban? Én azt gondolom, hogy ennek a víznek nincsen párja.
Matricaragasztás és magas ugrás egyben. Sikerült! A Saste-Putia nevű hegy lábától köszöntelek benneteket. 2875 méter magas az a csúcs, ami ott van, és 2064 méter magasan vagyok én körülbelül, és a hágó pedig arra fele van lent valahol, körülbelül 2000 méteren, ahogy már beszámoltam ennek a napnak az elején. Nagy küzdelem volt, nagy mászás volt, és egy Dolomitok napot választottam, nem így terveztem, de ezt a csúcsot, ezt a hágót valósítottam meg a mai napon, és nagyon örülök, hogy kimásztam, nagy küzdelem volt. Nem tudom, még megmondom őszintén, hogy a túrám innentől kezdve milyen vizeken fog evezni, ugyanis csapadékos napokat mondanak holnap utántól, amikortól én még szerettem volna, vagy szeretnék 2 magashegyi napot megvalósítani. Meglátjuk, hogy mi sikerül ebből, de az a lényeg, hogy a mai nap csont nélkül megvalósult, és egy jó lejtmenet következik most. Guruljunk együtt! És akkor én már Bolzánóból köszöntelek benneteket, sziasztok! Az Ádizse folyó partján állunk, ami a város kettéosztó folyó. Itt van egy kerékpárút, ebből az irányból érkeztem én, és ebben az irányban megyek majd tovább. Arrafelé Trentó van, errefelé pedig Merano, és én Merano felé fogok éppen elmenni, és akik a filmjeimet rendszeresen nyomon követik, azok tudják, hogy 2 évvel ezelőtt már ezen a kerékpár úton, illetve úton mentem, és akkor most mi lesz ebben új? Hát nem más, mint hogy ennek a hatalmas völgynek 2 oldala is van, egy nyugati és egy keleti oldal. Tavaly előtt a keleti oldalon mentem végig, bicikliztem végig, és idén a nyugati oldalt fogom célba venni, és meg fogok nézni egy váromot, valamint a Gola di Lana nevű helyet, ami egy szurdokszerű rész Lana településnél. Szóval ez lesz a mai terv, egy völgyi kerékpározás, tehát nem magashegyi lesz a nap, de unalmas egyáltalán nem lesz, és könnyen lehet, hogy ez lesz az utolsó csapadékmentes napja a túrának sajnos. Szóval ennek szellemében tartsatok velem, szerintem érdemes lesz velem együtt elkerékpározni ebbe a csodálatos városkában. Maybe
stone. Maybe you could try a little romance and a comb. Let's go back in time, way back when we were la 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 la. Now it's married life and the daily strive to be la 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 la. Honey, you're getting older, Yeah, you're still 29, and maybe things are colder. but honey, you're still your mind. Guess it's easy to forget the more the man away. Could it be the la la magic keeping love alive? Let's go back in time, way back when we were la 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 la. Back when you and I still had time to be la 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 la. Let's go back in time. Way back when We were la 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 la. Back when you and I still had time to be la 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 la. Let's go back in time, way back when we were la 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 la. Now it's married life, still we have to try to be la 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 la. És akkor a helyszínünk Merano. Ha nem is a központban, de egy kis körbenézést azt gondolom, hogy egy ilyen gyönyörű déltiroli városkában minden talpalatnyi hely megér. És ahogyan beharangoztam korábban itt a filmben, sajnos csapadékos napok jönnek, és ez ma kora délután kezdődik el. Mára egyébként a Stelvio hágó volt a cél, nem fog összejönni, én ilyen időben nem indulok útnak, viharzóna vonul át a környéken, tehát inkább valami egyéb tervet néztem ki, és ez nem más lesz, mint a Tappeiner vég, vagy a Passeggiata Tappeiner, ami ott kezdődik. Több kezdőhely is van egyébként a környéken, de én innen fogok ennek nekiindulni, és ez nem más, mint egy Merano fölé vezető csodálatos sétaösvény, ami több kilométeren keresztül nyúlik körbe a város fölött. Ezt a helyszínt nézzétek meg velem, és ugorjunk neki.
És a Tapeiner véget besétáltuk, a nyugati végéhez megérkeztünk, és most a testvérek következik a párja, kb. 50 méterrel magasabban, ami nem más, mint a Gnáit vég. És akkor a tegnapi meránói város fölötti séta után sok szeretettel köszöntök ismét mindenkit. A tegnapi csapadéknak, ami este itt lecsapott a városra, látszanak még a nyomai, eléggé lent úsznak a felhők, és ma egy eléggé bocsinált a nap lesz, a nap első felét, ami a Bolzánóig való eltekerés. Én nem is igazán akarom így megcsinálni, csak nincsen most vonatközlekedés Meránó és Bolzánó között, szóval a kényszerszüli a napnak az első részét. A következő az lesz, hogy Bolzánóból Brenneróba elvonatozom, ami egy hágópont Ausztria és Olaszország között, 1370 méter magasan, majd onnan letekerek, vagy lehet, hogy levonatozom Ausztriába, és azon belül pedig Innsbruckba a szálláshelyemre. Ezt majd eldönti az időjárás, de ami teljesen egyértelmű, az nem más, mint hogy elbiciklizem Bolzánóba, ahogy említettem, és ez lesz a mai nap programja. A nap jellegéből adódik, hogy nem tudom, hogy mennyit fogok ebből a filmben feldolgozni. Meglátjuk majd, viszont az biztos, hogy holnap Innsbruckból megpróbálok még egy mentő magashegyi tervet megoldani a túra végére. Tartsatok velem!
A helyszínünk Innsbruck, és az idő pont július 2-a reggel, 8 óra lesz rövidesen. A kerékpárt mutatom, és ezúttal a szokásosnál egy kicsit tüzetesebben, szinte teljesen rendben van a járgány. Tegnap egy kis műszaki meghibásodás azonban történt, itt a pedál eleresztette magát. Megpróbálok majd róla egy fotót betenni, eléggé csálén állt ez a része, de két kitűnő kábelköteg elővel ezt sikerült megerősíteni. Szóval Innsbruck a helyszín, már reggel van, jár a busz és járnak az emberek, és a mai terv a Speicher Finstertal lesz, 2300 méter magasan. Az időjárás eléggé változékony lehet majd a nap második részében, a délután közepén valahogy, tehát erre reagálva kellett egy kicsit módosított tervet kitalálnom, vagyis legalábbis én így érzem magam biztonságban, tehát egy magashegyi nap lesz, és egy tározót nézünk majd meg, tehát 2300 méter magasra, nagyon szép felhők vannak körülötte, kemény lesz, és azt gondolom, hogy nem lesz hiába való, hogy velem tartsatok, ugorjunk neki ennek az utolsó magashegyi túranapunknak a 2025-ös Alpok kerékpártúrámon. Nem terveztem már a találós kérdést, de mit gondoltok? A tűzcsapból Trinkfasser jön? Ivóvíz vajon meg lehet ezt inni? Na majd otthon utána nézek. Tehén kolompolások harsonája közepette jelentem, hogy még 5 km Kühtáj a hágópont, és utána jön majd a tározó bal oldalon. Szervizinformáció, megdörrent az ég arrafelé. Arról érkeztem egyébként, és szélirány szerint a szél arra fúj, tehát hát ha elfele megy ez az egész,
és én pedig majd ebbe az irányba 500 felé le tudok biciklizni. Hát meglátjuk, kezd kalandos lenni a nap. A túra király etapját sikerrel teljesítettem, vagy legalábbis az emelkedést. Kb. 2300 méter magasan itt vagyok, a Speicher Finstertal nevű magashegyi tározónál. Körbemutatom a helyszínt, nem semmi, amit látni lehet. Ott szakad az eső, én elvileg arra indulok majd el. Hát meglátjuk, egyébként mehetek arra is, még ezt megmondom őszintén, eldöntöm az alapján, amit itt látunk. Ebbe az esőfüggőben nem biztos, hogy annyira jó lenne belemenni, illetve itt a hegyek mögül is lassan előbukik a csapadék valószínűleg, szóval iparkodnom kell, nem is töltök el itt sok időt. 1700 méter volt egyébként a szintemelkedés, és nagyon kemény mászást kellett teljesítenem záró etapként, itt július 2-án Ausztriában, de azt gondolom, hogy minden izzadságcseppje megérte ennek az élménynek, és köszönöm szépen, hogy megnéztétek velem mindezt. Most legurulok, és tartsatok velem a film hátralévő részében is. Nem tudom, mennyit lehetett látni a kamera felvételein, ha egyáltalán lehetett látni valamit. Teljesen szétverte a jégeső a downhillnek a küktáig vezető részét, tehát itt ketté is vágtam ezt a lejtmenetet. Kerékpár jól van, elektromos eszközeim jól vannak. Én is meg vagyok, élek, hál' Istennek, és onnan jövök egyébként, és errefele folytatom tovább rövidesen az utamat. Careful now, I'm ready to feel alive. Letting go of all that I feel inside.
És akkor egy rövid vonatozás után immár Jenbachból köszöntök mindenkit. A tegnapi túranapra még kénytelen vagyok egy kicsit visszautalni. Nagyon kemény menet volt, kb. 1700 méter szintemelkedéssel, és egy nagyon kemény jégesőt kaptam fönt, a lábam elejét jól elcsapta, és a ruháimból is facsarni lehetett a vizet. Örülök, hogy nem lettem beteg. Egy forró zuhanyt és egy forró teát vettem a nap végén, Innsbruckban a szállásomon, és így sikerült átvészelnem mindazt, ami ott fent ért. És az élmény sem volt természetesen utolsó már, ami a tájképet illeti, tehát egy nagyon maradandó túranapról beszélünk a tegnapi nap vonatkozásában. Ma pedig, ahogy említettem már, tehát itt vagyok Jenbachban, és egy rövid levezető túranap következik, még itt Ausztriában, és Kufsteinig fogok elbiciklizni. Ez egy kicsivel több mint 40 kilométerre van innen, és a völgyben abban az irányban megyek majd tovább. Szóval egy utolsó, mondjuk úgy nem túl megerőltető túranap következik sík vidéken, sőt egy 50 méter szintvesztéssel. Csapjunk is bele! Most mögöttem már kialakulóban van a csapadék, motiváció a gyors előrehaladáshoz. És akkor sziasztok! A helyszínünk immár München, itt vagyunk az Isar folyó partján. A tegnapi kufsteini végpontú ausztriai szakasz után elvonatoztam ide, és innen majd átszállás nélkül haza tudok menni Budapestre. És a bejelentkezésem oka ezúttal nem más, mint hogy kijelentkezzek. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottok ezen az egészen elképesztő Alpok küldetésen, Alpok kerékpártúrán. Volt mit túlélni, gyönyörű kalandfüzéreken vagyok túl, nagyon sok magas hegyi napon, ismét hál' Istennek
És mutatom a kerékpárt még egyszer, a kábel kötegelő is tulajdonképpen változatlan pozícióban kibírta. Nagyon hálás vagyok, hogy nem eresztette el magát, és a tegnap előtti égesőt is sikerült abszolválni, azaz túlélni. 2300 méter magasról egy jégesőben teljesen egyedül elindulni egy eléggé elhagyatott úton, nem egy leányálom, higgyétek el nekem, ez most bebizonyosodott, de lényeg, hogy sikerült, és egy nagyon tartalmas, nagyon küzdelmes, nagyon szép Alpok kerékpártúrának tehetünk itt most pontot a végére Münchenben. Szóval itt most megköszönöm a kitüntetett figyelmeteket még egyszer, találkozzunk legközelebb is, amikor arra az élet lehetőséget ad. Sziasztok! You used to paint your dreams with a paintbrush. You used to speak to all with a smile. Your smile.